Arról szól, hogy a hiroshimai bombázás után a sérült gyermekeknek azt mondták, origamizzanak, hajtogassanak darvakat, és mire az 1000 darú elkészül, addigra meggyógyulnak, de sajnos egyikük sem érte meg sosem. Hiroshima. Hajtogatok egy hiroshimai kórházban, sietnem kell, hogy kész legyen az 1000 is. Meggyógyulok abban az órában, igen, meggyógyulok abban az órában. Elmúlt egy hét, elmúlt 7 nap, s az egyre gyöngülő kis kezem újabb papír után kap, igen, újabb papír után kap. Kész van már az 500-adik, az 501-et hajtogatom, sietnem kell, hogy kész legyen az 1000 is. Akkor az életem visszakapom, igen, akkor az életem visszakapom. Újabb papír után kap, igen, újabb papír után kap. Kész van már a 700-adik, a 701-et hajtogatom, sietnem kell, hogy kész legyen az 1000 is. Akkor az életem visszakapom, igen, akkor az életem visszakapom. S az egyre gyöngülő kis kezem újabb papír után kap, igen, újabb papír után kap. 987-et hajtogatom egy hiroshimai kórházban, amikor elejtette a papírlapot, és meghalt abban az órában.